Akkor adok szalagot. És pont átment a... Nem, még nem ment át a fotocellán. Igen. Azt mondom, hogy nem fotózós. Ez nagyon... Jó, nekem nem kéne ez a ló. Nekem igen. Hogyha nem ágasson. Ha nem ágaskodna, akkor nekem is kéne bajunk. De ugyan tud. Állj már. Na, állja. Igen. Nekem most papírmunkát kell végeznem, már nekem közben megyünk egy csomóbabit, amit az összes lódavárlát át kell néznem. Amit ideg leellenőriztek, úgyhogy jó lenne, hogy figyelni ezek, mert én nem tudom szólni, hogy jön vagy nem jön. Oké. Jó, akkor figyelünk. De akkor tényleg úgy legyen rendben. Rendben. Azt a rohadt. Akkor ide is, meg oda is. Rendben van. Most meg kivenni nem akar? Horváth Gábort Bárival ki kellett zárnunk, mivel Szabó Líviának nincsen párja, így Kajtár Ákossal stafétát alkothatnak. Várjuk őket.